Amennyiben webáruházzal rendelkezünk, úgy további beállításokra van lehetőségünk, ahol a webáruházunknak alapértelmezett konfigurációját végezhetjük el. Ez nem kell más tennünk, mint a webshop beállítások menüpontra kattintanunk, ahol újabb témakörökben újabb lehetőségek tárulnak elénk. A webshop alapértelmezett beállításainál testre szabhatjuk a webáruházunk megjelenését. Itt a kategória lista sablonokat választhatjuk ki, illetve azt, hogy a termék aloldalunk milyen stílusban jelenjen meg. Itt folyamatosan bővítjük a lehetőségeket, hogy még egyedibb és testre szabottabb webáruházak készülhessenek a Magic Cube CMS-sel. Nagyon fontos, hogyha kicsit lentebb görgetünk, akkor fel tudunk tölteni egy alapértelmezett fejlécképet. Ez azért fontos, hogy vannak olyan design sablonok, ahol a navbar alatt és a morzsa fölött van egy háttérkép, egy úgynevezett fejléckép, header kép, amit hogyha feltöltünk egy alapértelmezett képpel, akkor mindig ez fog megjelenni ezeken az oldalakon, hogy ilyen fejléckép megjelent a webáruházon belül, például kategória oldalon vagy termék oldalon. Ezeknél a templéteknél viszont mindegyiknél külön tölthetünk fel a kategóriánál és a terméknél is külön fejlécképet. Ez az alapértelmezett fejléckép ez csak akkor jelenik meg, hogyha ezekhez mi külön nem töltünk fel egyedit. A terméklistázás, kétfajta megoldásunk van, hogy csak az adott kategória termékeit listázzuk ki, amik abban a kategóriában szerepelnek, vagy választhatjuk azt is, hogyha van mondjuk egy fő kategóriánk, és annak vannak alkategóriái, akkor a fő kategóriában az alkategóriák termékeit is kilistázhatjuk. Beállíthatjuk azt, hogy egy kategória oldalon a termékeket listázzuk, összesen hány termék kerüljön listázásra. A következő beállítási pontunk az áfa beállítások. Ugye vállalkozóként fontos, hogy tisztában legyünk azzal, hogy először milyen áfa körösek vagyunk. A Magic Cube CMS számos előre definiált áfát biztosít a felhasználóknak, hogy mindenki megtalálja neki megfelelőt. Törölni úgy tudunk áfát a rendszerből, hogy a kukagombra kattintva ugye a megerősítés után és a törlésre kitöröljük a hozzáadott és már nem kívánatos tételeket. Ebben a webáruházban például 27 és 0%-os áfát vittünk fel, azért, hogy tudjuk szemléltetni, hogy több áfa kezelésére is egyidejűleg képes a Magic Cube CMS. Ez azoknak lehet hasznos, mint amire például mi is felhúztuk ezt a minta webáruházat, ha valaki értékesít új, illetve használt termékeket is. Ugye az új termékekre a 27%-os áfa vonatkozik, és a használtakra pedig a 0%-os. Nagyon fontos, és meg is mutattam szemléltetésképpen, hogyha szerkesztjük az egyik áfánkat, vagy újat hozunk létre, ugyanazokat láthatjuk, hogy egyrészt van egy státusz, ami azt jelenti, hogy ugye megjelenik, vagy nem jelenik meg, illetve van az áfa kulcs maga, hogy mit szeretnénk ebben használni. Van egy olyan beállítás, hogy mi az alapértelmezet, ez azt jelenti, hogy ha a termékadatlapon fel szeretnénk vinni egy új terméket, és az árának a meghatározásánál automatikusan a 27%-kal fog számolni. Természetesen van lehetőségünk a rendszerben szereplő, és itt meghatározott áfakulcsok közül egy másikat is választani az adott terméknél, és egyébként később is van lehetőségünk ezeken módosítani, de mindig azt fogja feldobni nekünk alapértelmezésként a rendszer, ami itt az alapértelmezett beállítás. Ez igazából, hogyha egyszerre kell felvinnünk sok terméket, ez abban tud egy kis segítséget nyújtani, hogy plusz egy kattintásra kevesebb lesz. Van egy másik checkbox, ami egy nagyon fontos dolog. Ha valaki alanyi adómentes adózó jelen pillanatban, és olyan szerencsés, hogy eléri az alanyi adómentességnek a plafonját, ugye mostani 18 millió forintot, és át kell állnia egy másik áfára, választhatja ezt a lehetőséget, ezt bepipálja, és hogyha elmenti, akkor a rendszerben lévő áfákat az új alapértelmezett áfára fogja frissíteni, tehát mondjuk nulláról ebben az esetben 27%-os áfát határozza meg. A következő a bizonylatmódok. Bizonylatnak nevezzük ugye a számlákat és a díjbekérőket. A rendszer képes arra, hogy automatikusan létrehozzon a megrendelést követően számlákat. Nagyon fontos az, hogy először magát a számlázó rendszert aktiváljuk a rendszerben. A Magic Cube CMS a felvétel pillanatában még a Bilingo összeköttetést támogatja csak, de terveink között szerepel más számlázóknak az integrálása is, például számlász.hu. Erről majd folyamatosan küldünk tájékoztatást hírlevélben az ügyfeleinknek, hogy milyen új funkciókkal bővül a Magic Cube CMS. A Bilingo esetében, hogyha már van profilunk, ha nincs, akkor regisztráljunk, mindenképp érdemes egy nagyszerű számlázó program. Ha regisztráltunk,
Szükségünk van API összeköttetés előfizetésre, ennek külön díja van, nem egy nagy összeg, viszont ahhoz, hogy megkönnyítse a munkánkat, ugye automatikusan számlát generáljon a rendszer, vagy díjbekérőt, az elengedhetetlen. Hogyha rendelkezünk regisztrációra és ilyen előfizetéssel, akkor a Bilingo beállításainál, az API összeköttetésnél létre kell hoznunk egy új API kulcsot, ahol meg kell határoznunk, hogy láthatjuk is, hogy V3-as verziójú. Jelenleg elérhető a V2-es is, nekünk a V3-ra van szükségünk, meg kell adnunk a nevét, ki kell választanunk azt, hogy egyedi fejlesztés, a későbbiekben lehet, hogy ki lehet majd választani azt, hogy Magic Cube CMS, illetve meg kell határoznunk a jogosultságot, itt az írás-olvasást kell választani, és hogyha azt mondjuk, hogy ez így rendben, elmentettük, akkor megkapjuk ezt az API kulcsot, amit kimásolva tudunk számlát generálni. Nagyon fontos, hogy a videón szereplő API kulcs, ez egy fejlesztői profilhoz kapcsolódik, nincs benne sem valós adószám, sem cégprofil, tehát ennek a használata teljesen szükségtelen, nem lesz hivatalos adóügyi bizonylat, úgyhogy erről ennyit. Hogyha beállítottuk a Bilingo API-t és elmentettük, egyébként kiírja, hogy sikeres vagy sikertelen volt a kapcsolódás. Jelen esetben ugye ez egy érvényes API kulcs, bár fejlesztő környezet, ettől függetlenül ez most működik. Ha beállítottuk, akkor mehetünk a bizonylatmódokra. Ahogy láthatjuk, példaként már vittünk fel egy számla és egy díjbekérő típusú bizonylatot is. Ez azért fontos, mert például, hogyha bankkártyával fizet valaki a webáruházunkban, vagy pedig utánvéttel, akkor automatikusan számlát tudunk generálni. Ha pedig valaki előre utalásos fizetési módot is alkalmaz a webáruházban, akkor képes arra a rendszer, hogy díjbekérőt küldjön ki az ügyfélnek automatikusan. Ezt úgy tehetjük meg, hogy mondjuk az új elem hozzáadásával ugye el tudom dönteni, hogy aktív legyen ez az új mód, amit szeretnék. Kiválaszthatom a szolgáltatót, ugye jelenleg most a Bilingo választható. Kiválaszthatom a bizonylatnak a típusát, hogy ez egy számla lesz, vagy egy díjbekérő lesz, most legyen egy számla mondjuk. Meghatározhatom a teljesítési napot, a fizetési határidőt, illetve, hogyha olyan számlát állítok ki, ami előre rendezett, akkor pedig a pénzügyi teljesítés nem igénylő bizonylat pipa, hogyha be van állítva, akkor az automatikusan ráírásra kerül szövegesen a számlára is, hogy ezzel is hivatalos legyen. Én most nem kívánom ezt elmenteni, úgyhogy a kuka gombra kattintva megerősítem, hogy kitörlem ezt a plusz elemet. A következő menüpontunk a kosárbeállítások. Itt alapvetően 2 funkciót tudunk beállítani. Az egyik az az, hogy engedélyezve van-e a regisztráció nélküli vásárlás. Alapértelmezetten engedélyezett, viszont ezt lehet tiltani. Azoknak lehet ez hasznos, akik mondjuk disztribútorként csak egy zárt vásárlói rétegnek értékesítenek termékeket, nekik javasoljuk azt, hogy állítsák be azt, hogy regisztráció nélkül nem lehetséges a vásárlás. Egyébként pedig általános webáruházak esetében az a jó, hogyha engedélyezve van a regisztráció nélküli vásárlás, hiszen nem akadályozzuk meg a felhasználót még egy plusz regisztrációs és bejelentkezési körrel az ő vásárlási folyamatában, ne adj Isten, kosárelhagyás legyen a vége. A másik nagyon fontos funkció, és ez igazából egy szubjektív beállítás, a kosárba gomb működése. 2 lehetőségünk van, a kosárban lévő termékmennyiségek felülírása, vagy pedig a termékmennyiségek hozzáadása. Itt a kosárba gomb alatt arra gondolunk, amikor a termék adatlapján, vagy a termék listánál, ugye kosárba kívánunk helyezni egy terméket a kosárba gomb megnyomásával. Azért van ez a 2 fajta lehetőség, hogy nézzünk egy egyszerű példát, hogyha én kosárba teszek egy terméket, mondjuk valamit egy iPhone 17-ből egy darabot teszek a kosárba, de mondjuk jön a kedvesem, és azt mondja, hogy szeretné ő is egyet, akkor 2 szeretnénk vásárolni. Mi történjen akkor, hogyha én még egyszer kosárba teszem ezt a terméket? Hogyha az a beállításunk van, hogy termékmennyiségek felírása, akkor úgy fog működni, hogy én a termék adatlapján 2-re állítottam ennek a mennyiséget, amit szeretnék vásárolni, kosárba teszem, akkor a kosárban lévő egy darabomat már 2-re fogja állítani. Viszont, hogyha a másik megoldást alkalmazom, a termékmennyiségek hozzáadását, akkor pedig úgy történik, hogy amit most módosítottam a termékadatlapján 2-t, azt a 2-t hozzá fogja adni a kosárban lévő egyhez, tehát a kosaramban már is 3 darab termék lesz. Ez mindenkinek az egyéni ízlése szerinti beállítás, alapvetően egyébként jobban működik a termékmennyiségek felülírása a kosárban.
A következő beállítás a rendelési beállítások. Itt azt határozhatjuk meg, hogy van-e minimális rendelési összeg a webáruházban, ez alapértelmezésképpen 0. De beállíthatjuk azt is, hogy mondjuk 10 000 forint alatt nem lehet megrendelést feladni. Kosárba tudnak tenni a felhasználók természetesen termékeket, csak a rendszer tájékoztatást ad nekik, hogy még nincs elegendő mennyiségű értékben termék a kosárban, ezért még neki vásárolnia kell mást is, hogy feladhassa a rendelését. A sikeres rendelés oldal tartalma ez az, amikor sikeresen felad egy vásárló egy megrendelést, ezzel fog találkozni. Ebben mi szabad szövegesen tudunk beírni valamit, vagy tudjuk módosítani, ki tudjuk törölni, ahogy a kedvünknek megfelelő, illetve különböző stílusokat tudunk rajta beállítani, a Wordből már esetleg jól ismert félkövér, dölt, aláhúzott, áthúzott, igazítás, balra, középre, jobbra, idézetbeszúrása, színezni is tudjuk, alsó-felső index, számos lista, hagyományos lista, linket tudunk beszúrni, hogyha esetleg közösségi oldalt szeretnénk mondjuk betenni. Van lehetőségünk kép, illetve YouTube videó beszúrására, és ami a legfontosabb, hogy láthatjuk a szövegben, hogy van ilyen customer name, customer email, order number, stb. Egyéb ilyen érdekes, dupla zárójelben lévő speciális dolgok, ezek behelyettesítendő értékek, és tudunk mi magunk is beszúrni ilyen értékeket. Például köszönjük a rendelését résznél, azt mondjuk, hogy ahol villog a kurzorom, oda szeretnék beszúrni értéket, mondjuk a webshop címét. Az értékek beszúrása gombra kattintva megjelenik nekem ez a lista, és azt mondom, hogy webshop címe. Látjuk, hogy be is szúrt a site URL nevű paramétert. Hogyha most valaki mentés után, hogyha valaki sikeresen rendelne a webáruházunkban, akkor látja ezt a köszönő oldalt, és a köszönjük rendelését után megjelenne a webáruházunknak az URL-je. Ezt én most innen kitörlöm. Nem kívánok ezen változtatni. Konverziós kódok. Konverziós kódokat egy egyszerű szövegként tudjuk ide beszúrni. Mi is ez? Ha mondjuk futtatunk hirdetéseket, vagy szeretnénk részletesebb statisztikákat látni a vásárlásokkal kapcsolatban, akkor ide tudjuk beszúrni az úgynevezett konverziós kódokat, amik akkor futnak le, hogyha valaki sikeresen rendelt a webáruházunkban. A rendelés visszaigazolás e-mail címe, vagy e-mail címe. Így, ugye, hogyha valaki sikeresen vásárol a webáruházban, egyrészt a megrendelő kap egy hivatalos választ, hogy ő rendelt és mit rendelt, mellékelve az általános szerződési feltételek, illetve van egy rendelés visszaigazolás az adminisztrátorok számára is, hogy hopp, új megrendelés érkezett a webáruházba, és akkor látják, hogy de jó, mert valaki sikeresen rendelt. Az adminisztrátori e-mail címek, ugye a rendelés visszaigazolási e-mail címére gondolok, itt több e-mail címet is megadhatunk, egyszerűen vesszővel elválasztva, és akkor a rendszer több e-mail címmel is kiküldi a megrendelés visszaigazolást. A következő beállítások a fizetési módokkal kapcsolatosak, bankkártyás fizetési szolgáltatók. Az egyik a Stripe, a másik a SimplePay. A Stripe egy külföldi tulajdonú fizetési megoldás, ahol bankkártyával kifizethetik az ügyfelek vagy a vásárlók a kosárnak az értékét. A stripe.com nevű oldalon egy egyszerű regisztrációt és hitelesítést követően lehet aktiválni a fizetési fiókot. Ez nagyjából egy óra alatt már működőképes is tud lenni, és azonnal használhatjuk ezt a megoldást fizetési módként a webáruházunkban. Nagyon fontos, hogy Google Pay és Apple Pay fizetési megoldásokat is támogat a hagyományos bankkártyás fizetés mellett. A SimplePay szintén mindenki számára szerintem jól ismert fizetési szolgáltató. A legnagyobb fizetési helyeken, például mondjuk a D-neten találkozhatunk a SimplePay-jel, vagy akár a Bilingónál is, hiszen ők is ezt használják. A SimplePay-nél szükséges a SimplePay weboldalán egy kereskedői csatlakozást elindítani, majd egy ajánlatkérés és szerződéskötést követően pedig használatba lehet venni a SimplePay fizetési megoldását. Ennek az átfutási ideje, ez kicsivel több mint 1 óra, ez akár 1-2 hét is lehet, attól függően, hogy mennyire terhet a SimplePay, másrészt, hogy mint a webáruház tulajdonosa mennyire vesz aktívan részt a szerződéskötési folyamatban. A Stripe esetében egy titkos kulcsot kell bemásolnunk, ez bejelentkezés után jobb felül azonnal rendelkezésre áll, illetve a SimplePay beállításoknál kicsivel több adatot,
egy kereskedőazonosítót és egy titkos kulcsot kell megadni. Ezek itt szintén fejlesztő környezet, ezzel sikeres tranzakciót nem lehet létrehozni, sőt bankkártya adatot sem lehet megadni a fizetésnél. Ez csupán tesztelés célzatra szolgál. Nagyon jó hír, hogy a SimplePay-jel agregátori megállapodást kötött a Magic Cube, ami azt jelenti, hogy amikor elindul egy szerződéskötési folyamat, akkor a fejlesztés típusánál kiválasztható lesz a lenyíló menüben sok más mellett a Magic Cube CMS-nek a lehetősége is. Ez azzal jár, hogy a tesztelési időszak elkerülhető, tehát akkreditálták a Magic Cube CMS fizetési megoldásait és a SimplePay-nek a jogi és egyéb megfelelhetőségének, így most már, hogyha valaki leszerződik a SimplePay-jel, akkor mivel technikai körülmények és a jogi rész is adott, egész egyszerűen már egyből éles fiókot kap, sandbox fiókot, amit tesztelni kell, és teszteltetni a SimplePay-jel, vagy már nem. Menjünk tovább a szállítási módokhoz. Jelenleg 3 szállítási módot rögzítettem fel a rendszerben, de még számos újat lehet, ki mit szeretne. Jelenleg felrögzítettem egy személyes átvételt, egy házhozszállítás MPL futárszolgálattal. Ez ugye azért fontos, mert ez kötelező 2024. március 27-e óta, hogy minden webáruház MPL futárszolgálatnak a lehetőségét is biztosítsa a felhasználók számára. Ennek többfajta módja van, érdemes ennek utána nézni, illetve felvittem egy Foxbox csomagautomatát is. Ha szeretnék még mást felvinni, mondjuk tegyük fel GLS csomagpontot, akkor az új elem hozzáadásával felvihetem, amiket szeretnék, megadom a nevét, mondjuk GLS csomagpont, adok leírást, hogyha szeretnék, ez ugye a szállítási opcióknál a vásárlási folyamatban megjelenő esetleges extra szöveget jelenti. A típusnál meghatározhatom, hogy ugye ez egy személyes átvétel, és akkor átvételi helyadatot adhatok meg. Ha pedig azt mondom, hogy ez egy szállítás, akkor a házhoz szállítás módját kell kiválasztani. Jelenleg a Magic Cube CMS ezeket a szállítási módokat támogatja. Nagyon fontos, hogy fentről lefelé úgy haladunk, hogy először a csomagpontok, csomagautomaták vannak, ezt követően az MPL-nek a szolgáltatása, és pedig utána végül a házhoz szállítási szolgáltatások. Ha azt választom ki, hogy mondjuk GLS, vagy pedig Paketa Foxpost, most ugye a GLS szeretném, akkor egy API kapcsolaton keresztül a fizetési folyamatban, hogyha a megrendelő azt választja ki mondjuk, hogy Foxpost vagy GLS, akkor egy felugró ablakban megjelenik a kiválasztható automatáknak a listája, ahol kereshet, szűrhet, kiválaszthatja és automatikusan rögzítésre kerül a kívánt szállítási cím vagy hely. Ennek adhatunk meg egy fix költséget, illetve ez lehet nulla is. Mi a különbség? Mert itt jön be a minimális rendelési érték és maximális rendelési értéknek a fogalma. Meghatározhatunk sávos szállítási módokat. Ez azt jelenti, hogyha mondjuk tegyük fel, hogy nekünk van egy egyszerű, egységes szállítási módunk, nem foglalkozunk azzal, hogy adunk-e szállítási kedvezményt, vagy bármi mást, akkor azt tudjuk tenni, hogy ennek a szállítási módnak a díja mondjuk 2490 forint, amit az ügyfélnek ki kell fizetnie. Ha ezt a kettőt üresen hagyjuk, ez azt jelenti, hogy ez attól függetlenül, hogy mennyi van a kosarunkban, ez mindig választható. De ha én azt mondom, hogy szeretném ezt 0 forintért adni, és csak azoknak, akik minimum 50 000 forint értékben vásárolnak, az azt jelenti, hogy ha 50 000 forint vagy azt meghaladó értékű csomagom van, vagy terméken van a kosárban, és az ügyfél szeretné megrendelni, a rendszer ezt automatikusan felkínálja neki, és díjmentes szállítást tudunk neki alkalmazni. Én most nem szeretném ezt a szállítási módot elmenteni, úgyhogy a kukka gombbal ezt törlöm. A következő beállítás a pénznemek, alapértelmezett pénznemünk a forint. Adhatunk hozzá újat is, ebben az esetben viszont néhány dolgot még be kell állítanunk. Meg kell adnunk ugye a nevét, a kódját, ugye ez a 3 betűs nemzetközi kód, meg kell határoznunk azt, hogy mi legyen a kiírt szöveg, ami a termék ára mellett szerepel, árfolyamot határozhatunk meg, ez a magyar pénznemhez viszonyított árfolyamot jelenti. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ugye a magyar forint az 1, és hogyha ehhez képest valamilyen eltérő pénznemet szeretnénk használni, akkor az arányosított értéket kell hozzá meghatározni.
Tizedes jegyek, hogyha használni szeretnénk, például euró vagy dollár esetében, ugye a centek miatt fontos használnunk tizedes jegyeket, és hogyha szeretnénk, alkalmazhatunk kerekítést, alapértelmezésként nincs kerekítés, de hogyha választjuk, akkor az egyre kerekítés, ugye ez akkor fontos, hogy a tizedes jegyeket használnánk, használhatunk 5, 10, 50 vagy 100 egységre való kerekítést, és beállíthatjuk azt, hogy ez a fizetési mód lesz az alapértelmezett. Ez azt jelenti, hogy ha valaki látogatóként megérkezik a webáruházunkban, akkor alapértelmezésként ezzel a pénznemmel fog találkozni. De nézzük meg, hogy néz ki ez például forint esetében. Itt ugye mindenki van töltve. Itt láthatjuk, hogy a 3 karakteres kód az a HUF, a kiírt szöveg a forint, az árfolyam az 1, a tizedes jegyek itt ugye alapvetően nem használnak, hiszen nincs már fillér, és kerekítés sem kell emiatt használnunk. Fizetési módok. Jelen pillanatban a bankkártyás fizetési mód van engedélyezve a webáruházban. Itt azt láthatjuk, hogy ez publikus, a megnevezés, amit mi adtunk, hogy bankkártyás fizetés. Ehhez adhatunk esetleg egy leírást, hogy kiemelhetjük, hogy melyik pénzügyi szolgáltatót használjuk, bár ez egyébként a fizetési folyamatban megjelenik logóval, hogy a SimplePay által biztosított fizetésről van szó. Az e-mail információ, hogyha szeretnénk a sikeres megrendelési e-mailben további információt szolgáltatni a fizetési móddal kapcsolatosan. Mondjuk előreutalás esetén beleírhatjuk itt is az előreutaláshoz a cég és számlaadatokat pluszban, nem csak a díjbekérőn, hogyha aktiváltuk a billingos automatikus bizonylatgenerálást. Kiválaszthatjuk a típusát, ugye ez egy online fizetés, vagy banki átutalás, vagy utánvét. A online fizetési módot választva, itt kiválaszthatjuk azt, hogy SimplePay vagy Stripe, ugye ez a kettő jelenleg az ismert, viszont tervezzük egyéb szolgáltatók, például Barion hozzáadását is a következő hetekben. Itt, hogyha nincs beállítva valamelyiknél megfelelően a szükséges technikai háttér, akkor kiírja például a Stripe esetében, hogy nem volt meghatározva a titkos kulcs, tehát azt mondja, ez egy hiányzó beállítás, úgyhogy az nem fog működni, ez egy tájékoztatás nekünk. Itt kiválaszthatjuk, hogy milyen automatikus bizonylatgenerálás legyen, hát itt van olyan opció, hogy nincs, de választhatjuk azt, hogy Bilingo számla, vagy Bilingo díjbekérő generálás legyen. Itt ez a kettő, ez azt jelenti, hogy a Bilingo szolgáltatónál létrehozott számla típusú bizonylat, és a díjbekérő típusú bizonylat, amit ugye az előző pár percben taglaltam, azok választhatók ki. Ha a fizetésnek van költsége, akkor az itt határozható meg. Ugye a legtöbb szállítási szolgáltató a készpénz kezelésért extra díjat szokott felszámolni, itt tudjuk mi is ezt esetleg kiválasztani, hogy erről van szó. Vannak csatolt szállítási és felhasználók, akik használhatják az adott fizetést. Ugye a csatolt szállítási módok ez azt jelenti, hogy csak a kiválasztott szállítási módoknál, amiket szeretnék, lehet használni ezt a fajta fizetési módot. Amit itt bepipálok, akkor ott azok vannak. Ha üresen hagyom, akkor is olyan, mintha az összes kiválasztása megtörtént volna. Akkor minden szállításnál ez engedélyezett ez a fizetési mód. A felhasználó szűrésnél pedig meg tudom határozni azt, hogy milyen felhasználók számára érhető-e csak ez a fajta fizetési mód. Gondoljunk arra, hogyha mondjuk banki átutalásról van szó, akkor ezt érdemes csak a partnereink számára, a megbízható partnereink számára engedélyezni, vagy viszonteladóink számára, vagy stb. Ez szintén ízlés kérdése. Rendelés státuszok. A rendszerben ezek az alapértelmezett rendelés státuszok lettek rögzítve, minden webáruházat így készítünk el. Vannak olyan státuszok, amik mindegyik státusz szerkeszthető, és vannak olyan státuszok, amik törölhetők, például a csomag előkészítve, csomagúton van átvett az átvevőjen kézbesítve státuszok. Ezek a státuszok ugye törölhetők, hogyha ezzel nem szeretnénk dolgozni. Amikor egy új megrendelés beérkezik, az új rendelés mindig fizetésre vált státuszba kerül. Bankkártyás fizetés esetében néhány másodperc elteltével továbbítjuk a felhasználót, hogy fizesse ki most bankkártyával a megrendelését. Ha sikeres a fizetés, akkor új rendelés kifizetve státuszt kap, majd ezt követően, hogyha átléptetjük a megrendelést, akkor csomag előkészítve, aztán csomagúton van, és stb. Státuszokba kerülnek a megrendelések. A megrendeléseket szerkesztve meghatározhatjuk azt, hogy mi a megnevezése a státusznak. Hogyha küldünk e-mailt, akkor itt be kell pipálnunk a checkboxot, hogy küldjünk e-mailt róla.
meghatározhatjuk az e-mail tárgyát, hogy a megrendelés beérkezett, és ugyanúgy, ahogy ezt láttuk a sikeres megrendelés oldalon, a szerkesztővel, értékbeszúrással, stb. Be tudjuk tenni azt, hogy milyen adatokat küldjünk ki erről a felhasználónak. A kérek másolatottal pedig, hogyha ez be van pipálva, akkor erről a státuszváltoztatásról a rendelés visszaigazoló e-mail címeknél, amit beszéltünk, hogy akár veszélyelválasztó többet is megadhatunk, oda is küldünk ki ilyen levelet. Oké. Hogyha szeretnénk új státuszt felvenni, akkor új elem hozzáadásával tehetjük meg kell adnunk a nevét, hogy mi az új státusz mondjuk, és hogyha szeretnénk erről e-mailt küldeni, akkor bepipáljuk, és már is elérhetővé válik az előző már kitöltött státusznál megbeszélt információk, lehetőségek. Ezek voltak az alapértelmezett webshop beállítások. Jó böngészést és beállítást kívánok mindenkinek!